Magyar Honvédség műveleti támogató és összekötő csoportja azon kevés magyar katonai alakulatok közé tartozik, amelyek harci feladatokat is ellátnak Afganisztánban. Ezen a videón a bevett angol rövidítéssel OMLT-nek nevezett alakulat éppen tálib ellenállók állásait támadja az észak-afganisztáni Baglan tartományban. Az afgán hadsereggel együttműködésben dolgozó OMLT az elmúlt másfél évben a tartomány jelentős részéről kiszorította a kormány ellenes erőket. Ennek egy részét újságíróként végigkövethettem. Egy hónappal ezelőtt azért utaztam ismét Baglanba, hogy megnézzem, hol tartanak az azóta is folyó műveletek. A többségében magyar, kisebb részben amerikai katonákból álló OMLT-t a kilagályi katonai bázison helyezték el, egy afgán lövészászlóajjal együtt. Most hogyan össze Afganisztánban? Ezek Balkánon voltam már háromszor. Ez másabb. Ez pörgősebb egy kicsit. Az alakulat 6. váltása május óta van Afganisztánban, és már átesett egy nagyobb műveleten. Szemben volt a ház, ahonnan lőttek, tehát az egyik helyről, és az volt a baj, hogy pont végig lehetett lőni ezt az utat. Azért vagyunk ennyire a fal mellé szorulva. És akkor így szép lassan tudtunk csak előrébb menni, ilyen arra szolgatva. És nem voltak befosva, amikor lőttek? Hát én annak körültem, hogy én ahogy láttam, senki nem. Az mindenki csak úgy konstatált, hogy lőtt, és hát nyilvánvalóan így ezért most lebújjunk, aztán ennyi. Robi az ment, tette az adat, még rá is kellett szólni. Amikor fölmentünk a Robival a végén a faluba, oda abba az állásba, ahonnan lőtt a csáviget, azért hamis volt a biztonságérzet attól az út melletti valamitől, mert nagyon be lehetett látni. Az OMLT fő feladata, hogy az afgán zászlóalj katonáit felkészítse a modern hadviselésre és mindenben támogassa. This is the 240 Bravo machine gun. It's effective in this configuration out to about 800 meters. Az afgánokat mostanában kezdik el ellátni új amerikai fegyverekkel. Very good. All right. Ez a magyar százados, akit igen élénk munkamódszere miatt az egyik afgán tolmács elnevezett Captain Missionnek, vagyis bevetés századosnak, ideje jelentős részében az afgánokkal foglalkozik. Amúgy jött be legjobban a gyakorlásnak, tehát egy gyors, egy fél órás elmélet, mert addig tudnak figyelni, utána már azért lankad a figyelmük, utána meg, hogyha van egy kis action, amikor kiélhetik magukat, akkor érdemes ezt így csinálni. Okay. Próbáltuk őket oktatni, hogy hogyan tudnak jól célozni, hogyan kell helyesen célozni. Van akinek ez sikerül, van akinek nem. Az a lényeg, hogy a fegyvert tudják kezelni, aztán majd az idővel kialakul. És azt meg fogják szerinted tanulni, hogy hogyan kell karban tartani, és hogyan kell ilyen tartani, hogy ne? Ők nem ehhez vannak hozzászokva. Először nem is értik, hogy miért kell. Hát ha működik a fegyver, miért tartsák karban? Aztán valaki már ügyesebb, okosabb, jobban felfogja, az egyébként tisztán tartja a fegyvert. Oké. Thank you. Az afgánok támogatása, vagy katonai zsargonban mentorálása nem csak képzésből áll, hanem mindenféle segítségnyújtásból is. A műveleteket együtt tervezik meg. We can go on foot quicker, and I don't want that when we arrive here, the enemy escape. Yes. But you know, the American guys, friend Mike, also come with us, and if we are in trouble, we can ask the helicopter, and the helicopter ask and hit the enemy in Zamanker. Don't forget, all the time my company ready for help for you guys. Yes, all the time you are doing the help, but we are also ready to help more for you guys. Ilyen meetingek, amiket tartasz és szálltok parancsokkal, ezek hasznosak? Le kell mindent egyszerűsíteni. Figyelj, egy biztos, hogy ők konkrétumokból értenek, ahogy az egyszerű katonák is, meg akár, hogy én is. Tehát azt mondom, hogy reggel 6-ra legyenek ott, akkor reggel 6-ra ott lesznek. Ha megbeszéljük, hogy igen, ekkor indul a mission, ennyi emberrel, akkor annyi emberrel ott vannak. Nem biztos az egyébként, hogy nem késnek 10-15 percet, de hogy ott lesznek, az biztos. Felesleges itt tervezgetni, hogy ilyen manőver, meg olyan manőver, mert egyébként az úgyse úgy lesz. Érkezésemkor a zászlóalj éppen egy új tisztogató műveletet tervez.
A tartomány legveszélyesebb részén, az úgynevezett Kandahári övben egy tucat pokolgépet helyeztek el a tálibok az elmúlt 2 hétben. A helyi rendőri erők nem lettek felkészítve kellő létszámban, így nem is tudták megtartani a már megtisztított területet, és az ellenség fentről a hegyekből visszaszivárgott a átjárókon keresztül. A szövetségesek ezért házkutatásokra és új támaszpontok kiépítésére készülnek. Megyünk faluról falura, ezeket alapvetően a német, illetve a kandak erői fogják körbekeríteni, és ezt követően pedig a rendőri erők, illetve az NDS bevonul a területre és a célházakat átvizsgálja, kutatásokat végrehajtja. Nem izgulsz a holnapi bevetés miatt? Hát, meg kell mondjam, azért annyira nem. Ilyenkor tart tőle egy kicsit az ember, így elgondolkozik este az ágyba, de holnap reggel, amikor beülünk a kocsiba, ez igazából elmúlik. A művelet első lépéseként a századok tábort vernek nem messze az átvésülendő területtől. Innen indulnak majd minden nap a járőrök, és ide térnek vissza aludni. 6 órától, amikor már sötét van, akkor 2 főnek kell lenni, egy ott fent, egy meg itt lent éjjellátóval. Jó sisakban meg karabélyjal, a repeszállót nem kell felvenni. Ha valami probléma lenne, vagy támadás érni a tábort, akkor mindenki a saját jármű felé orientálódik. Géppuskások felmennek a toronyba, ahogy tudnak, a többiek meg a gép vagy a harcjárművek körül foglalnak tüzelőállást. A táborverés után a magyar századparancsnok felkeresi a szövetséges tiszteket, hogy megbeszéljék a másnapi terveket. Do you think they're gonna fight? Personally, right now have no clue about the bad guys in the area right now. It's perfectly quiet. All the guys near this hilltop are friendly and welcoming me. But we haven't been to Samankhel. They all told us that there are other guys. Másnap reggel a zászlóalj hervasztó információt kap. Szinte biztos, hogy kiszivárgott a terv. Az a tény, hogy ezek az emberek tudják, hogy jövünk, nem 2 dolog valamelyikét jelenti? Az egyik az, hogy már elfutottak a francba, vagy az, hogy belesétálunk egy ambusba? Hát erre annyit tudok mondani, hogy ez egyébként is ez a 2 lehetőség van. Tehát az, hogyha mi arra megyünk, akkor ők egyből, tehát azt mondom, hogy ők sokkal gyorsabban tudnak bármire reagálni, mint mi. Lehet, hogyha az út elején vagyunk, meg 6 kilométerre lenten nyomják a telefont, azt kiállnak az útszélére fegyverrel, aztán ha úgy látják, hogy veszélyt fejleszteni el, akkor ők bedobják a bozótba a fegyvert, azt akkor onnantól kezdve már civilek nem ellenállnak. Úgyhogy igazából igen, ez a 2 lehetőség van. Vagy faszán előkészített mindent és várnak bennünket, vagy senkit nem találnak a falon. Egy kis késés lesz, mert az afgán katonák még csak most kapják meg a reggelőket, és ezért fél órával később indulunk el tervezetnél. Ennyi lesz a szerepem. Oda viszem Szilárdot, hogy minél jobban tudjon lőni. Mielőtt lekanyarodnánk az úttestről és elindulnánk befelé a falak felé, ezeket a házakat, amik itt vannak mögöttem, ezeket fogják átvizsgálni a katonák. Here and surround the house. This is the house. Ibrahim! Just show him that this is the house. They have to surround this. A magyar katonák csak a házak bekerítésénél segítkeznek. A
A házkutatást afgán rendőrök és állambiztonságiak végzik. De nem találnak semmit, és a század tovább indul be az övezetbe. A sok fegyverestől a helyiek láthatóan meg vannak illetődve. What do you think about the soldiers coming here and looking at your house? Are there any the Taliban? They come here sometimes. تعليم كان رسالة إن شاء الله فتأكيد يأخذ دولة كان رسالة. دولة كاي كاس كورنا. لا كتير. يعني إذا كان ترى كي تابع مشو. Miután átfésülték az első falut, egy kis zavar jelentkezik a tervben. We have to go on other side of the village as we prepare. Major Majid told you to come here. When I arrived to that location, Major Majid is there with the company commander. He told me, hey Freydon, you go and join the second company. Volt egy tervünk, de az alások úgy látták, hogy így jobb csinálni, aztán így csináljuk. Ilyenkor nem tudsz más csinálni, csak követed őket, aztán próbálsz nekik segíteni, ahogy tudsz. Máshova mentek, mint ahol kellett volna? Hát nem máshova, ott vagyunk, csak másképp állították fel a dolgokat, mint ahogy megbeszéltük. És ez nem zavarja össze az egészet? Hát nem azt mondom, nem zavarja össze, ez a helyzetek gyors és éles váltakozások. Most itt mondjak, improvizálunk, aztán és azért mentek arra fókuszálunk, hogyha kell, akkor tudjuk őket támogatni a nagypuskákkal, meg ha sérülés van, akkor tudjuk hívni a medevakot, illetve ha szükséges, akkor a airsupport-ot. Ennyit tudunk tenni. Nem sokkal később kiderül, hogy az afgánok nem kaotikusak. Azért kezdtek el improvizálni, mert a tervük kiszivárgott, és meg akarják zavarni az ellenséget. Ezért álltak fel máshogy az alegységek, csak a magyarokhoz jutott el későn az információ. A tálibok a második falu átkutatása során sem mutatkoznak, de úgy tűnik, ezt senki nem bánja. The shipper, he was coming from over there. I asked him, what about the Taliban? Have you seen Taliban around here or no? When there is rumor the coalition forces coming here and they are escaping from this village to another village. Nekem az a teóriám ezzel, hogy Afganisztán az így lehet megváltoztatni, hogy nem ki kell nyírni őket, hanem nem szabad már nekik életteret hagyni itt. Meg látják azt, hogy nem az, hogy jönnek a tálibok, azt rekvirálnak mindent, meg elvisznek, meg itt erőszakoskodnak, hanem a kormány alatt normálisan lehet dolgozni, meg békét hoznak, akkor talán megváltoznak. Aztán ez egy szép teória, majd meglátjuk, hogy működik a gyakorlatban. A művelet után a század visszatér a táborba, ahol a tisztek rögtön elkezdik tervezni a következő napot. The first platoon hold this position and we will see that how we can, it depends on the terrain, where the enemy start to shoot. A többiek őrködnek vagy pihennek. Másnap újabb két falu van soron. Hogy amikor bent vagyunk, már egy ilyen, nem mondom, tehát pihenek egy-két napot, utána egy-két napot ismét elfoglalom magam ilyen internet, meg olvasás, meg filmnézés, utána már kicsit bent unalmas. Itt kint azért nem annyira unalmas. Ezelőtti két missziót logisztikusként nyomtam le, hát borzasztó, ide én kértem magam harcolónak. Ezért ez jobb. Az Afganisztánban szolgáló magyar katonák évekig szenvedtek a rossz, idejét múlt felszereléssel. De a helyzet az elmúlt egy évben sokat javult. Jobbára modern amerikai harcjárműveket és fegyvereket, vagy felújított szovjet technikát használnak. A osztrák pisztoly, amerikai karabé, az EDF tárcső, az azt német, ez is a Zsirkemmelvek szerintem már mit talán, mert a mellény, ez magyar. A művelet igazi nemzetközi vállalkozás. A hadoszlop 4 különböző nyelven kommunikál, ami eleinte okoz is nehézségeket, de lassan összecsiszolódnak. Hier 3-5 Planzeiger, Anna-Kräfte, linke Flankenüberwachung bei... What do we should go or wait here the vehicles? A magyar, amerikai és német katonák mellett a művelet legfontosabb szereplői az afgán rendőrök. Ők végzik a házkutatásokat. Az ANP nem várt meg bennünket, hanem bement a faluba, tehát a kordon még nincs kész, de az ANP bement.
kb. Vagy 80 emberrel. Az afgán rendőrök legendásan fegyelmezetlenek. Nincs velük rendes összeköttetés, és a tervekhez sem nagyon igazodnak. Felállt szépen minden csapat, az anások biztosítottak, és kellett volna várni még, hogy 2 óra hosszát, az AMP-seket ez nem érdekelte, ők úgy ítélték meg, hogy biztonságos a helyzet, aztán átmentek rajta. Ha nincs ellenség, akkor teljesen mindegy, de hogyha valamelyik bejött volna a kettő közül, akkor viszont mászba lettek volna, mert nem nagyon tudunk segíteni, tehát ha az ellenség lő és nem tudjuk, hogy hol vannak a mi csapataink, meg hol az ellenség, akkor nehezen tudsz rájuk tüzet vezetni, meg nehezen tudsz rájuk reagálni. És az a baj, hogy ezt az itteni nem értik meg, hogy ez igen egy lassú folyamat, szépen lépésről lépésre kell haladni. A rendőrök ráadásul a házkutatásokat is csak tessék-lássék végzik el. A 6. napon porvihar tör ki, ezért benn maradunk a táborban. Magyarországon az emberek egy része azt gondolja Afganisztánban szolgáló katonákról, hogy ők zsoldosak. A nagy részére inkább az igaz, hogy egy kis kihívás, szakmailag, meg emberileg is, meg a pénz. Szerintem a kettő együtt. De hogy ez zsoldosnak nevezik, nem hiszem, mert zsoldos azért az önmagában egy kicsit olyan ledegradáló fog ehhez képest. Úgy gondolom, úgy érzem, hogy a zsoldos az, hogy pusztán csak pénzé bármit, azért nem erről van szó, nem is bármi, meg nem is csak a pénzé szerintem. Ki az a buszvezető, aki ingyen megy be a munkahelyére dolgozni, csak azért, mert ő szeret buszt vezetni? Kétlem, hogy bármelyik is bemenne. Azt mondhatjuk, hogy igen, aki ide kijön, az kap az otthoni bérekhez képest egy tisztességesebb ellátást, meg több pénzt. De azért vállalni kell ezt is. Tehát most látod, hogy milyen idő van, azért ilyenkor kint kell állni. Meg ilyenkor az ellenség is látja, hogy ilyen idő van, bármikor ide jöhetnek, aztán olyan dolgokat is csinálhatnak velünk, amit csak szeretnének. Tehát azért van mellé kockázat is. Egyébként milyen katonák az afgánok szerinted, Robi? Hogyan teljesítenek, amikor ki vannak a terepen? Szerintem nem teljesítenek. Megmondom őszintén, hogy Afganisztánhoz képest, ha az itteni ilyen fegyveres szervezeteket nézed, akkor én azt mondom, hogy talán az Anával lehetünk a legjobban megelégedve. Jó, hát nem úgy dolgoznak, mint mi, tehát ezt a munkamódszert, meg ezt a türelmet. Hát egy kicsit nehézkesek vagyunk szerintem az ő szemükben, mi nagyon biztosra vagyunk, nekünk fő a biztonság. Ők egy kicsit lendületesebben szeretik csinálni a dolgokat, nekem ez a véleményem. Hát ha eldöldül az első lövés, utána ma szépen szészröccsennek úgy, ahogy kell, meg ezeket a dolgokat tudják. Illetve hát nem egyszer voltak már harcban, úgyhogy amit ott levontak következtetéseket, azokat használják szerintem. Aznap 2 pokolgépet is felrobbantanak a tálibok, az egyik támadásban egy német katona megsérül. 2 nappal később egy német alegység tűzharcba is keveredik egy ellenálló csoporttal. A 8. napon a század váratlan társaságba botlik az egyik faluban. هرچیز هست اینجا بگو ما میخوام شورود تیمی اسپشیال فورس ها ما در ارتباط هستیم 25 نفر ما ملی درس میخوانند شبکه میشه چی بود ما بچه‌ها را زنگ زدیم دایم خاطر امنیتی را مسلم میره ما خو اصلی سازی پیش صلاح امنیت هم پیش ماست گروپای اربکی بودیم حالی د پلیس مالی اینو نفرای ما درس خواندن. A fegyveresek vezetőjének magyarázata nem győzi meg teljesen a századost. Nem csoda. A milicisták gyakran volt tálibok. You know, he was Commander Sarbaz. Yes. Do you have any evidence that they are there or not? Yeah. You know, they just use the tricky way, maybe they are the enemy, nobody knows this. Yeah, that's correct. I'm sure that all Harbaki have a hand with the Taliban. I haven't known that they are here. Well, we knew they were in the area, but we didn't know exactly which villages. They're really Arbaki, almost ALP, so they're in training. He showed us the list signed by... But the commander's hand... A százados végül annyiban hagyja a dolgot, és a menet tovább indul. A
művelet ezután még 2 napig tart, de se ellenállókra, se fegyverraktárakra nem bukkannak. A magyar parancsnok mégis elégedett. Abból a szempontból is jó, hogy ugye ezek a németek által fennhatóság alatt tartott területről most az ellenség távozott. Kihívás a következő lépésben van, hogy ezt a területet így megtartani. Megtartani pedig úgy próbálják a területet, hogy a falvak közé járőrbázisokat építenek. Egy héttel távozásom után egy tálib öngyilkos merénylő felrobbantja magát egy baglani mecsetben, és megöl 7 embert. A tálibok nagyrészt elveszítették a nyílt színi ellenállás képességét, de a háborúnak még távolról sincs vége.